Mehetsz! Hé, para! Hé, megmegyek a Mostófóvára! Egyel! Lékat a kívánság! Ez búzi. Hát nem akar arra menni. Ez egy búzi, ez a Peti. Lecsapágyol! Lecsapágyol! Tudom, erre kell menni. Nem tudom, hogy még ára. Precíziós. Hát várjatok már, először már a GPR-t. Elünk van ilyen bal-jobb zsebben. Adj Isten! Ki ez a raj? Kurva szállom! Ilyen úszik! Ez megy fel YouTube-ra. Róluk a nyugámban! Rohadt szarház! Jaj! Az Isten, elkapott valamit. Az mi? Négy már oda én. Én összeint csízvál, mintha le akart volna. Az Isten itt neki. Hát baszki, ez metál, metál volt, bazd még. Székő operálni. Kapd már elő a táskámból a kis bicskát! Várjál! Gyűjt! Nem kell, hagyjad! Hagyjad! Kigyűjthe! Az Isten itt, ez megszegte a csizmámat, ez biztos Istenség. Hogy még beírja? Rám disznókalák, hát mondd meg! Az Isten itt neki, éreztem! De hú ment bele? Várjál már most! Na he! Az Isten itt, Floridban! Az, ez az, Florid! Ez Floridosban van, megmondták! Meg ez a tuning, azt mondja, tuning! Azt nem tudom, hogy mit, de tuning! Meg poloidozva van a blokk. Az Isten is. Azt tudni akarom, húzták meg a csizmámat. Itt valahol éreztem már, hogy mintha a talpa elvesztette volna a stabilitást, de akkor azt hittem, hogy azért van, mert még egyfelessel többet ittam, mint fölött volna. Ez itt meg a fejdomé. Mert azt mondják, már hogy ennek kerek lenne, hogy árjag a lámpája. Na azt akkor olyan 40-50-es tempónál itten a légelvény keveredik a tangnál. Na azt akkor itten diffúzió keletkezik-e,
No, azt akkor ezt úgy képzeljük el, nem tudom, tudjuk rá, hogy itt beáramlik a levegő nagy sebességgel. És akkor áramolna tovább. Na és akkor, hogy így fordítsam, már nem tudom, tudjuk rá, hogy maguk is lássák ebben a bizonyos pontban. Amint látjuk, a Simpson-ség már próbált rajta dolgozni, kerekítötte, de nem az igazi. Na és akkor nekem azt mondták, nem tudom, tudjuk rá, hogy itt a levegő visszafordul. És akkor nem csak ekkora légáramlassal kell küzdenie, hanem ekkorával. Na azt ezért, ez mi az akkerbise? Az, akkerbise. Na azt akkor, ez Idrész, tereli erre itt egy gyönyörű szépen föl, úgy, amikor itt ül a paraszté, akkor nehogy már az arcába kiszúrja a szemét. Nem, ez erre egy légáramlás keletkezik. Igaz, egy kicsivel is nagyobb a körletinél, de hát annyi azért jó van, elfér. Karburátorra mi van? Hú, hallod, egy gyerek, az egyedié. Azt mondták nekem, mert ez ugye, hát láthatjátok, nem a Simpsoné. De azt mondják, hogy úgy megyem vele, én elhiszem, megyem vele. Úgy, hogy így. Amikor ezt így odapörcinti neki. Így, jó érzéssel. Akkor itt ebben van egy tugattyúja. Nem tudom, érted a működési elvit. Na azt akkor az elkezd dolgozni, mert úgy befecskendőz neki, hogy az még a nővérke is megirigyőné. Így, amikor a doktor bácsi befecskendőzik neki. Na hát röviden ennyi lenne. Hát nem tudom. Mikor hol van itt Buda tulajdonképpen? Nem is Buda, bassza meg az is. Ánt Isten. Jakab felé indultam én. Merre kell itten menni? Illőre. Illőre. Na jó van gyerekek, megindultam én. Az Isten itt neki, hát. Megindultam reggel 6-kor, csak ott a Várjú Gyurkánál olyan sokat kellett várni. Jaj, indul ám, ez könnyen amúgy. Csak nem mindig, minden utolsó rúgásra. Ez a sport sisakomé. Van egy másik is, az döndös, de nem, minden szó se tudja. Nem látom benne, basznál meg az üveget. Na, indításai, hát hogyha kinyissük a csapot, az jót tesz neki. Nem fog beindulni a rúgásra. Kettőre. Ó, az is. Megy. Nem ér. Mert baszod a bikára a nyagadat sehoharék. Az anyjuk hétszentségét átgúrták a fejemet. De amúgy megy. Az Isten. Hát mi az anyád? Nem mindig csináljam. Mindjárt. Meg kell egy kicsit gólni. Jókos neki azt mondják. Ne! Meg van a bázó, van benne 3, meg egy fél ó. Na de azok már nagyon fáradtak, hogy nem szoktam őszintén, de ezt azért a állatvédőknek nem mondjátok el, nem ötetem őket. Hát, nézd már, nézd. Ahogy. 1500-as áruk a paraszt, megedzelik ám. A csizmászára mindig kidőrzsöli a hajlatot. Hát csinálsz neki tángol. Mi állat? Gyújtásra azon rá kiadni amúgy. Várjatok már. Tehát, az Isten, metálfényezés. Jaj, de kiszáradt a szám. Kiszáradt, hát nem tudom mi lett vele. Ez itt. Nem tudom mi van itt a kanyárban. Itt valami nem tetszik nekem. Betyáros mindenség. Hát Istenem, amikor még fiatal voltam, könnyebben átmentem 6 húra. Mondjuk Jakabra is tartok most. Na jó van, megyünk, gyerekek, adj Isten.